kell hívjuk az Urat. Tetemre kell hívjuk, mert Auschwitz két tekintetben is végérvényesen módosította a normáinkat. Egyrészt láthatóvá tette, mire vagyunk mi emberek képesek egymással. Mennyire és mennyien el tudunk aljasodni. Másrészt az is fájdalmasan egyértelművé vált, mi az, ami még belefér a mennyei Atyának, anélkül, hogy beavatkozna. Elmozdult, örökre megváltozott, nem csak az önmagunkról, de a Jóistenről alkotott képünk is. A Shoah az a történelemben, ami a relativitás elmélet a tudományban. Senki nem érti, és mindenkire vonatkozik. Akkor hát most éle a holokauszt után az örökké való? Vagy kezdjünk el kávést mondani ő utána is?